szakmai fórum az Agrárgazdasági Kamara tartott előadást. Kalap Jakabi színpadra lépett, családi nap a Művelődési Házban. Amatőr darts bajnokság, Orosházán rendezték az első fordulót. Jó estét kívánok! Önök az Orosházi Városi Televízió november 21-i keddi híradóját látják. Köszöntöm Önöket, lássuk a részleteket! Ismét családi napra hívta az érdeklődőket a Petőfi Művelődési Központ szombat délután. A program ezúttal is nagy sikert aratott. Már délután 3-kor zsúfolásig megtelt a PMK színház termi előtere, ahol a gyerekek és szüleik a 16 órára meghirdetett koncert előtt tartalmasan és hasznosan tölthették az időt. Lufi hajtogatás, csillámtetkó, gyógynövény bemutató, egészségsarok, egészséges életmód tanácsadás várta a családokat, akik egészséges ételeket és italokat is kóstolhattak. A rendezvény az önkormányzat egy sikeres pályázata keretein belül tudott megvalósulni. A családi délutánban csillámtetoválás, lufi hajtogatás, gyógynövény bemutató és különböző egészségügyi szűrés valósul meg a rendezvényen, és a fő attrakció pedig 4 órától Kalap Jakab koncertje lesz. Nagyon örülünk, hogy ez ilyen nagy sikernek örvendett, pár nap alatt teltházas lett a koncert. A szervező hozzátette, nagyon szeretik ezeket a rendezvényeket az orosházi családok, ők pedig arra törekszenek, hogy folytatni tudják ezt a sort. A délután sztárjától, a gyermekeivel fellépő Kalap Jakabtól megtudtuk, hogy néhány évvel ezelőtt találta ki ezt a bábkoncertnek elnevezett stílust. Akartuk, hogy ne csak zenéljünk a gyerekeknek, hanem valami más dolgok is történjenek a színpadon, mert a mai gyerekek már ahhoz vannak hozzászokva, hogy rengeteg a médiákból rengeteg inger éri őket, és már csak, hogy gitározik a bácsi, az esetleg lehet, hogy az unalmas neki, ezért kitaláltuk, hogy szinte az összes dalunkat ilyen videóklipszerűen egy kicsit megpróbáljuk megjeleníteni, és ilyen bábkoncertnek neveztük mi el ezt a stílust, ezzel próbálkozunk, és most jelen pillanatban úgy néz ki, hogy sikerül. Ha ennyire szeretnek minket a gyerekek, akkor megígérhetem, hogy hamarosan visszatérünk Orosházára, mondta el a művész. Kalap Jakab és két gyermeke nem is okozott csalódást a zsúfolásig telt színházterem közönségének. Talán mondanunk sem kell, hogy az eredetileg 45 percesre tervezett koncert sem csupán 3/4 órás volt. Szakmai fórumot rendezett a gazdák számára az Orosháza és térsége gazdakör. A fórum fő előadója Pap Gergely, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara szakmai főigazgató helyettese volt. Megtelt a Petőfi Művelődési Központ Bubik terme péntek délután, hisz mindenki tisztában van az információ áramlás fontosságával. Blázs Róbert, a gazdakör elnöke elmondta, az előző pályázati ciklus lezárulta után a következő évek európai fejlesztési ciklusa elején vagyunk. Meghirdették a 2024-es évre vonatkozó pályázati kiírások ütemtervét. Ez már jelenleg elérhető az interneten, és úgy gondoltuk, hogy ez pont egy aktuális időszak arra, hogy meghívjuk Pap Gergelyt, annak a főigazgató helyettesét, hogy ezt az időszakot, illetve a következő évi pályázatokat részint ismertesse itt a gazdatársadalom számára. A gazdakör abban is segíti tagjait, hogy a pályázatok megírásában kihez fordulhatnak. Meghívtak a fórumra 5 pályázatíró szakembert, hogy bemutatkozhassanak, a gazdák megismerjék őket. A közvetlen kapcsolat kialakítása hasznos lehet a jövőben. Pap Gergely főigazgató helyettes az idei, illetve a jövő évi támogatási rendszer és pályázatok változásait mutatta be. Megtudhattuk, hogy lesznek új választható feltételek, illetve a vidékfejlesztési programban a beruházási támogatásoknak is egy új hulláma következik. Jóval több pénz van a mostani ciklusban a 2020-27 közötti időszakban, mint amennyi a 14 és 20 közötti időszakban volt, de egyébként Magyarország gyakorlatilag a csatlakozás óta először most tesz arra egy próbálkozást, hogy alapvetően nem változtatjuk meg a vidékfejlesztési programban elérhető beruházási támogatásoknál a támogatási feltételeket. Tehát körülbelül ugyanazok a célek, állattenyésztési telepfejlesztés, kertészeti üzemek fejlesztése, élelmiszeripar fejlesztése, körülbelül ugyanazokkal a feltételekkel, körülbelül ugyanazokkal a támogatási konstrukciókkal lesz. A szakmai fórum a főigazgató helyettes tájékoztatója után a meghívott pályázatírók bemutatkozásával folytatódott, de a közben felmerült kérdéseikre is választ kaphattak a résztvevők. Péntek délelőtt ünnepélyes keretek között adták át az Euro-Unior Kft. Új 568 négyzetméteres gyártócsarnokát, illetve a telepített 30 kW teljesítményű napelemrendszert. Az eseményen részt vett Dávid Zoltán polgármester is.
A gazdaságfejlesztési és innovációs operatív program plusz keretében elnyert 125 millió 300 ezer forint feltételesen visszatérítendő Európai Uniós támogatásból a társaság nagyszabású fejlesztésbe kezdett. Felépítették a gyártócsarnokot, illetve telepítettek egy 30 kW teljesítményű napelemrendszert, valamint fűtőberendezést, emellett kazángyártási tevékenységhez szükséges berendezéseket szereztek be. A gyártócsarnokban helyet kap egy új japán hegesztő robotrendszer és egy lézervágó lemezmegmunkáló gép is. Én a pályán vége felé járok, úgyhogy azon feladatok utolsó nagy eleme volt ez, amit fel akartam vállalni, és úgy tudjam átadni a céget. Ez azt jelenti, hogy a cég továbbfejlődhet, új piacokat, új termékeket hozhatunk, és a növekedésnek a feltételeit teremtettük meg ezzel a beruházással. Az új csarnok átadásán jelen volt Dávid Zoltán polgármester, aki örömét fejezte ki a sikeresen lezárult projektet látva. Mint mondta, mindig öröm számára, ha azt láthatja, hogy a város valami újjal, valami hasznossal gyarapodik. Szabó Géza megint megmutatta azt, hogy hosszú évek óta Orosházán azt gondolom, hogy az iparban és a gazdaságban jelen van, fontos szereplője Orosházának. Megint megmutatta, hogy milyen csodára képes ő és az, aki mögötte van és együtt van vele. Tulajdonképpen a család, aki erősíti. Én nagyon büszke vagyok rá, ez egy csodálatos új csarnok, ami új lehetőségeket fog biztosítani arra, hogy fejleszték a céget, újabb gépeket és újabb kazánokat tudnak itt elkészíteni. A csarnokavatón azt is megtudhattuk, hogy az ünnepélyes átadó után hamarosan ide szállítják és új helyén állítják üzembe a frissen vásárolt hegesztő robotrendszert, a lézervágó és élhajlító gépeket. Nyílt napot tartottak az érdeklődő 8. osztályos diákoknak és szüleiknek november 17-én a Székelcs József Evangélikus Iskolában. A tájékoztatást követően forgószínpad jelleggel aktív szemlélőként nyerhettek betekintést az iskolában folyó munkába, az intézmény sajátosságaiba. Érdeklődő 8. osztályos diákok érkeztek november 17-én a Székelcs József Evangélikus Iskolába, hogy az intézmény hagyományos novemberi nyílt napján vegyenek részt, megismerkedve az iskola által nyújtott lehetőségekkel. Az esemény egy rövid tájékoztatóval vette kezdetét, amit a díszteremben tartottak meg, ezt követően pedig 4 kisebb csoportba osztották be a résztvevőket. 3 órás időtartamban részben arra használunk, hogy hivatalos tájékoztatást adjunk az érdeklődők számára arról, hogy mi is a Székelcs Evangélikus Gimnázium, hogy mit tudunk kínálni úgy tanulmányilag, mint élményszerű megközelítésben, mint azoknak, akik úgy döntenek, hogy hozzánk jönnek gimnazistának, hogy mi vár rájuk a következő 4 év során. Hozzátette, hogy itt egy kicsit eltértek a nyílt napok hagyományos kereteitől, hiszen ebben az esetben az érdeklődő nyolcadikosok nem csak passzív szemlélőként vehettek részt gimnáziumi tanórákon, hanem ők maguk is aktív részeseivé válhattak a programnak. Az intézmény pedagógusai nagyjából 20 perces blokkokban foglalkoztatták őket, megmutatva nekik azt, hogy ha a Székelcs iskolában lesznek gimnazisták, akkor milyen millió várja majd őket. 4 olyan területet választottak ki nekik, amit interaktív módon mutattak be. Lesz egy történelem óra. Szerű foglalkozás lesz egy idegen nyelvi, ugye van hirdetünk idegen nyelvi emelt óraszámú képzés, és ennek nyomán az egyik foglalkozásunk angol nyelvi foglalkozás lesz táblagépekkel, tehát digitális eszközökkel megtámogatva, de választottunk a természettudományok területéről is, ott lesz egy biológia tartalmú foglalkozás, illetve egy alapvetően kísérletezéseket bemutató fizika. A Honvéd Kadét programhoz még a 2022-es év végén csatlakozott az intézmény. Nagy Róbert hozzátette, hogy a program az első komolyabb lépéseit teszi meg ebben a tanévben, így a benne résztvevő diákok is jelen voltak a nyílt napon. A szülők és a gyerekek így arról is első kézből kaphattak információkat, hogy milyen érzés lehet a program részesének lenni, megtenni benne az első lépéseket. Az évek során hagyománnyá egyben országos rendezvényé vált a Rotary Klub Orosháza Pálinka mustrája. A rendezvény idén sem maradhatott el. Az ország több pontjáról, sőt a határon túlról is érkeztek vendégek a programra. Az esemény bevételét a Harangos Néptánc Együttes támogatására fordították. Már a 7. Rotary Pálinka mustrát rendezték meg november 18-án az Alföld Gyöngye Hotelben. Az orosházi szervezet 2023-2024-es évének elnöke, Poyák János kiemelte, hogy a Rotaryban nagyon fontosnak tartják a barátságot, valamint azt is, hogy a jó akaratot elősegítsék a környezetükben. A környező klubokkal való találkozók alkalmával mindig előkerültek a kis pálinkák. Ugyan kóstold már meg, és mi a véleményed? Majd sokan kíváncsiak voltak az orosházi kolbászra, és ennek a kettőnek az összeházasításából hoztuk létre
a Rotary Pálinka mustrát. Elmondta, hogy először csak a környező klubok által készített pálinkákat vonultatták fel, de szombat este már 8 klub képviselői gyűltek össze Orosházán, 70-nél is több vendéggel, később pedig több mint 40 pálinkát minősítettek. Külön öröm számukra, hogy nemzetközivé vált a rendezvény, hiszen az Erdélyből érkező naszódi és szamosújvári klubok is együtt ünnepeltek velük. A rendezvényt megnyitó köszöntések során kiemelték azt is, hogy az est bevételét a harangos néptánc együttes támogatására fordítják, az összejövetel lényegét is a népzene és a néptánc jegyében keretezték. Az együttes gyerekcsoportjai fel is léptek a rendezvényen, megmutatták, mit tanultak az elmúlt hetek, hónapok során, produkciójukat pedig egy autentikus népzenekar kísérte. Ezt a vacsora követte, majd az esti órákban következhetett a minősítések kihirdetése. A pálinkák arany, ezüst és bronz minősítéseket kaptak. A zsűrit Kruzslitz Tamás és Kruzslitz Attila alkották. Az estén a zsűri elnökeként résztvevő Kruzslitz Tamást emellett Rotary szponzori elismerésben részesítette a klub. A Táncsics Gimnázium öreg diák baráti köre még 2005-ben hozta létre Primus Inter Pares díját azoknak az egykori diákoknak, akik sikeres, példaértékű életpályát futottak be. November 16-án bővült ismét a kör, ezúttal az intézményhez tanulóként, később pedig pedagógusként is ezer szállal kötődő DNS Béláné portréja került fel a dicsőség falra. A csütörtök délutáni Primus Inter Pares díját adót a diákok énekes és verses produkciója nyitotta, majd a Táncsics Mihály Gimnázium igazgatója Árusné Erős Krisztina köszöntötte a jelenlévőket, tanítványokat, barátokat, pályatársakat és természetesen magát az ünnepeltet, majd felkérte dr. Blahó János címzetes igazgatót a program levezénylésére. Ő elmondta, hogy ünnepelni és főhajtásra gyűltek össze. Az iskolában annak idején 1961-ben érettségiző DNS Béláné eddigi életpályája előtt. De ki is volt valójában DNS Béláné tanárnő, Erzsike néni, Erzsike, ahogyan tanítványai, pályatársai és tisztelői hívták. Egy rendkívül sokoldalú, színes egyéniség, aki tanítványok sokaságának segített csodálatos életutat felépíteni. Egykori tanítványa, egyben a gimnázium pedagógusa Gabnai Edit mondta el az első laudációt az ünnepeltről, és egyben ismertette részletes életútját, diákként és tanárként átélt legfontosabb pillanatait. Hozzátette, hogy pályája során Csabán Samu díjjal, miniszteri dicsérettel, Irinyi díjjal és Táncsics díjjal jutalmazták. Nyugdíjazása alkalmából pedagógus szolgálati emlékérmet kapott, 2016-ban aranydíszoklevelet vehetett át. Tanítványai mellett kollégáit is folyamatosan segítette. Az ünnepelt ezt követően iskoláról való gondolatait Adi Endre, Üzenet egykori iskolámba című versével fejezte ki. Zavarba vagyok és nagyon-nagyon boldog, mert én ezt a lehető legnagyobb elismerésnek gondolom, amit életembe kaptam, mert azoktól az emberektől, akikkel együtt dolgoztam, együtt éltem, tehát mindegyik a Táncsics gimibe kezdte az életét, és mindegyiknek egy kicsit a Táncsics szele mindegyik embert megcsapta, akik itt most engem körülvesznek. Egyik régi kedves tanítványa dr. Takács Ágoston videós üzenetben kapcsolódott be a rendezvény menetébe. Ő azt emelte ki, hogy milyen nagy befolyással bírt egykori kedves kémia tanárának személye és tanítása az ő személyiségére, későbbi pályafutására is. A harmadik, egyben utolsó laudációt szintén az iskola egyik pedagógusa, Süle Margit mondta el, neki annak idején DNS Béláné volt az osztályfőnöke. A köszöntéseket az ünnepélyes pillanatok követték, DNS Béláné 32-ként került fel az iskola dicsőség falára. Portréja a szintén Primus díjas Körmendi János segítségével került fel a többi díjazott mellé, de ezt követően még nem ért véget a program, hiszen a szintén Primus díjas pályatárs Laskovics Julianna is megosztotta a hallgatósággal néhány érdekességet, kedves régi történetet. Az első orosházi fordulót rendezték szombaton a Helynekedben kialakított új darts teremben, a Kecskeméti Kft. Békés vármegyei amatőr darts bajnokság 5 fordulójából. 23 amatőr darts játékos fogott nyilat és állt tábla elé. A szabályok szerint a 4 selejtezőről az első 8 helyezett játékos juthat be a szarvason sorra kerülő döntőbe. A sorozaton a versenyengedéllyel rendelkező játékosok nem vehetnek részt. A 23 nevező között volt néhány szabadidőkártyás játékos, voltak köztük olyanok, akik nemrég ismerkedtek meg ezzel a szép sporttal, és néhányan olyanok is, akik évekkel ezelőtt abbahagyták a játékot, emiatt a verseny szabályai szerint szintén amatőrnek számítanak, és most újból kedvet éreztek megnézni, mennyit kopott a tudásuk. Ennek a sorozatnak több állomása van a megyén belül, és mi egy fordulót vállaltunk el. Szarvason lesz a legjobbaknak a döntő. Minden fordulóról 8 játékos jut be, és így az őszi szezonra már úgy lett hirdetve a verseny, hogy minden játékos minden fordulón elindulhat, nem csak adott fordulókon.
A második versenysorozat első elődöntőjéből az orosháziak közül Kyriak Attila, Domokos Szabolcs, Melis Csaba, Kis Imre, Szabó Attila, mellettük Tarnikolász Szarvasról, Sramkó László Kardoskútról és Storec Gábor Kondorosról jutott a szarvasi döntőbe. Most lássuk a legfontosabbakat még egyszer, röviden. Szakmai fórum, az Agrárgazdasági Kamara tartott előadást. Kalap Jakab is színpadra lépett, családi nap a Művelődési Házban. Amatőr darts bajnokság, Orosházán rendezték az első fordulót. Önök az Orosházi Városi Televízió november 21-i keddi híradóját látták. Friss hír összefoglalóval legközelebb, pénteken várjuk majd Önöket. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!